Ez a második videója a túránknak. Itt folytatom, hogy ecseteljem az élményeinket. Mentünk tovább ezen az erdei úton, egész sok videót csináltam. Elég érdekel mostanában ez a túrázás, és igyekszem minél többet megörökíteni. És nagyon próbálok ilyen erdei hangokat, meg mindenféle állatokat, meg növényeket lekapni, videózni, kis ilyen természeti okosítást csinálni. Engem eléggé megnyugtat az erdőben sétálás, amúgy is szeretek menni, meg sportolni, igyekszem minél többet nyújtani, meg gyógytornázni, stb. És valahogy az erdőben így tök jó nekem űzzem ezt a séta, vagy esetleg gyorsított séta nevű dolgot. Viszonylag gyakran futottunk bele emberekbe, ezeket nem videóztam le, tehát kihagytam a videóból a többi embert, meg biciklist. Van, aki kutyát sétáltat, van, aki biciklizik, és jön egy kis bejátszás. Lehet nem vitt, de valamennyit elvitte. Amikor itt sétálunk, mindig megtaláljuk ezt a farakást, elmegyünk mellette, megnézzük, hogy állnak a fák, és hát most azt vettük észre, hogy egész sok fogyott belőle, tehát valószínűleg, hogy visznek belőle, és felhasználják, ki tudja mire. Ez a hely Budapesten található, de mi Budakeszi felől közelítettük meg, tehát Budakeszi és Budapest határán van egy ilyen kis rét, ez a Makkosi rét, és szokták még Makkos Máriának is nevezni. Tehát megtalálhatjátok a Google Maps-en, mi onnan szoktunk elindulni, és túrázunk egyet ebben az erdőben. Általában autóval elég könnyen megközelíthető, ugye autózni kell hozzá sajnos. Tömegközlekedéssel szerintem ide nehezebb eljutni. Vagy illetve nem tudom, hogy ha tudtok rá megoldást, akkor nyilván megírhatjátok. Viszont ha Budapest felől jöttök, akkor valószínűleg sokkal könnyebb és sokkal több turista útvonal van, például a KFKI felől, vagy egyéb helyekről Budapesten, akár Normafától, elképzelhető, hogy el tudtok jutni akár ide a Makkosi rétig is, viszont nem biztos, hogy érdemes ennyit túrázni egyben, inkább ilyen kisebb túrákat szoktunk menni, igyekszünk belerázódni jobban ebbe a kirándulásba, túrázásba. Én pedig most már egyre többet videózom, és egyre jobban belévek ebbe a videózásba. Igyekszem minél jobb minőségben felvenni ezeket a képeket, sajnos nem lett a legjobb a kép. Én úgy látom, hogy kicsit ilyen vibrálós, túl kiégett képeket láthattok, de remélem, hogy lesz ez még jobb is. Most ez egy ilyen tipikusan őszies erdő volt. Tavasszal eléggé más az erdő, meg teljesen más látványt is nyújt, teljesen mások a hangok, sokkal hangosabb, zajosabb, sokkal több az ilyen madár hang is például. Igyekeztem néhány madár hangot felvenni, nem tudom, hogy ebben a videóban lesz-e, valószínűleg inkább a következő videókban lesz több hang. Próbálok meg ilyen erdei ASMR videókat is felvenni, vagy rögzíteni, hát ha ez valakinek tetszik, vagy valakit ez így megnyugtat. Mindenképpen figyeljetek a tűzgyújtási elővigyázatosságra, nagyon sok tűzgyújtási óvatosságra figyelmet felhívó táblát láttam. A szemetelés is egy eléggé nagy probléma, elég sok felhívás van emiatt is, hogy ne szemeteljetek, és figyeljetek nagyon oda, hogyha visztek magatokkal valamit, akkor ne dobjátok el, hanem inkább hozzátok el a lomokat. Ha tüzet kell gyújtanatok, akkor vannak erre kijelölt helyek, mindenképpen tartsátok be a szabályokat, és csak ésszel csináljátok. Mi most éppen egy BTS emlékhely nevű pont felé megyünk. Ez egy pihenőhely, itt mindenféle túrázónak a megemlékezése, meg emlékhelye látható majd. Online viszonylag kevés infót találtam Google Maps-en erről a helyről, de fent van Google Maps-en. Viszont van egy weboldaluk, btss.hu, Budapesti Természetbarát Sportszövetség, ez a teljes nevük. Elég érdekes lehet, hogy még nekünk is érdemes lenne belépnünk. Nézzétek meg a weboldalukat, hogyha érdekel.
levideóztam, meg lefotóztam amiket itt látni lehetett, ilyen emlékműveket, meg kiállított helyeket. Egy kicsit mi is pihentünk itt, és nézelődtünk, figyeltünk az erdőt, de hát olyan sok dolgot nem hallottunk már. Éppen arról beszéltünk, meg azt néztük térképen is, hogy erről a pontról el lehet jutni Budaörsig, és el lehet jutni akár az egyik ilyen gyermekvasút megállóhelyig is. És most jön egy kis bejátszás az erdei hangokból, amiket most éppen ősszel lehet valamennyire hallani.